azért meg tudnám erősíteni egy az saját magam példájával, és aki igazán közelről ismer, azért tudja, hogy van egy perfumom, de most így komolyra fordítva a szót, aki beáll a kapuba úgy, hogy tudja, hogyha hibázik, akkor elmegy egy mérkőzés, vagy télen-nyáron fölött talajon, kemény talajon dobálja magát, vagy egy méteres lövésbe beleugrik, akár fejjel előre az emberek között, szerintem ahhoz kell fog, hogy ezt valaki vállalja. Én meg ezt csak megcáfolni tudnám ezt az egész teóriát, mert ez egy olyan poszt, ahol bolond emberre nem lehet bízni semmit, mert az egy felelősségteljes poszt, hogy Gyula is mondta, hogy ha hibázol, akkor az megjelenik az eredményjelzőn. Meg szerintem kapus legokosabb az egész focipályán, mivel gólt kell szerezni, ott áll a kapu előtt, mindenki oda fog jönni. Nem kell futni se benne, szóval szerintem az a legintelligensebb poszt, nem a legfogosabb. Nekem a legegyszerűen babon, amit láttam, név nélkül, hogy ilyen kapu mellé ilyen kavicsok voltak kitéve, és akkor ellenfél mondjuk szögletet rúgott, vagy valami szabadrugás volt, és akkor kiment megpuszilgatni, megsimogatni, tehát nem tudom, valami vallás, vagy valami erő volt benne szerintem, ami azt hitte a kapus, hogy, és nem azt hitte, hogy bízott benne, hogy az neki erőt sugároz. Hogy babonák nekem is voltak, mikor játszottam, de igazából rájöttem, hogy tök felesleges, tehát meg volt a napi ritmusom, meg volt a szereléseket, mi szerint teszem be a táskámban, meg milyen színű mezbe védek, hogyha véletlen jó ment a védés abban a mezbe egyszer-kétszer talán, akkor következő meccsen is ragaszkodtam ahhoz a mezhez, és ha esetleg az ellenfél ugyanolyan színű mezbe játszott, és én nem vettem fel azt a mezt, akkor pánik volt, de egyébként ez meg szerintem fölösleges, mert nem a mez véd, hanem igazából az ember, aki beállapodott. Találkoztam jó pár ilyen babonával. Én is igazából úgy nagyon babonát nem bírtam felfedezni, ez csak a szokásos, hogy esetleg a játékos vagy kapus melyik lábbal lép be először pályára, utána a 16-oson belül, 5-ösön belül, esetleg a felső kapu felérintések, ezek ilyen általános dolgok, lehet babona, lehet, hogy valakinek ez fontos. Nekem nem volt pályafutásom sem, nagyon semmiféle babonám se, nekem nem tulajdonítok nagy szerepet. Hát, láttam is a tévébe egy pár bakit, meg én is bakiztam egy párat, de én úgy gondolom, hogy aki bejár a kapuba, mindenkivel előfordul ez, hiszen mögöttünk nincsen senki, aki kijavítson minket, vagy magunkból utal, vagy társainkra. Volt már baki velem is, és második NB2-es felnőtt mérkőzésemen egy 60 méterről megmértek. Ez kicsit kellemetlen volt, de ezen át kell esni szerintem mindenkinek, aki beáll a kapuba. Baki, hát az ebben a poszban benne van, mert azért a nagy felelősség jár, ugye az nem hibázik, aki nincs a pályán, én olvashatomba. Hát úgy belegondolva, nagyon nagy baki, inkább vicces szituációt tudnék elmondani. Honvéddalba, amikor én fociztam, volt szerencsénk játszani edzőmérkőzést a felnőtt csapattal. A másik csapat keretébe védhettem fiatalként, és volt egy hosszú indítás, kétes szituáció volt, elindultam ki a labdára, majd Hiváncsics Gege bemondta nekem hangosan, hogy állj meg, kicsi, meles volt. Én, mint egy jó katona megálltam, Gege átvette a labdát, megtolta mellett, és bepasszolta a kapuba. Hát és nem kell mondani, hogy Rossi mester ott egy kicsit kikelt magából, hogy én mit csinálok. Rossi nem fog behívni a válogatottba? Az biztos, hogy nem. Megvannak ott bőven. Nélkülem is. Ha már egy sztárral pályára tudok lépni, az már egy olyan, hogy az már igazából egy álomszintű dolog. De mondjuk Zlatan Ibrahimovic-sal egy magas labdáért nem biztos, hogy megküzdöttem volna, mert ott lehet, hogy maradandó sérüléseket szenvedek. Mindenkinek szívesen játszok, mert az minden egyes játékos bármennyire is profi szinten van, ösztönöz arra, hogy én is a legjobbat hozzam ki magamból. Nagy valószínűséggel nem biztos, hogy mindig én hagynám el nyertesen azt a küzdelmet, de inkább ez ösztönzően hat rá, mint az, hogy valakitől tartanék.
egyébként Messi egyedülbe vezetni rá a labdát, azt kipróbálnám, vagy most már nem aktív, de David Beckham egy ilyen 30-25-20 volt szabadrugásra vállalkozni ellenem, az ő szín is megnézni, hogy reagálom le. Ilyen szabadrugás fétisem van, hogy azokat próbálnám ki, mert láttam szabadrugásban nagyon nagy gólokat, magyar vonatkoztatásból, Gyugyár Balázs révén is, mikor még a PSV-be focizott, ezt kipróbálnám, ahogy azt, hogy megmérettetném magamat. Gulácsi Péterrel cserélnék egy teltházas Puskás stadionbeli meccsre a magyar válogatottba. Volt szerencsém kint lenni az összes erdély meccsen most nyáron. Hát az lelátón is gibabőrös volt a pályán, meg nem is tudom, hogy miket hoznak ki belőlem, úgyhogy én belecserélnék ilyen szituációval szívesen. Magyar vonatkoztatásból én is nagyon szívesen cserélnék, vagy akár Gulácsi Péterrel, vagy Király Gáborral, amikor még az EB-n szerepeltek kint. Szerintem az egy hatalmas élmény lehet ott védeni. Akár most egy elrugaszkodva, akár Donnarummával is cserélnék az EB alatt, amikor védett a spanyolok ellen. Az is szerintem egy hatalmas mérkőzés volt, mint tudásban, mint minden szinten. Istenik az Ábor, én nagyon sok mindenkivel cserélnék.